Elkezdenénk anyagni a problémát. Legutóbb az... Te már várod, amikor kimegyünk megint Az a baj, nem fogod várni, mert nem megy ki a labda. Az a jó, hogy nyár mindjárt itt most azért... Csak nem mozduljanak előle, legyen mindenki. Nekik is jó nekik. Majd a második fél időben támadunk. Hogyha már nem bírják vissza. Legyen meg Gábor! Nem ismeritek ki, Gabi! De most majd megtanulják. Megtanuljátok itt. Majd kellene, megtudja. Romanak is megtudta. Vissza is, nem kell rúgni. Kellene egyszerűen. Pedig milyen jó volt, te. Gabi! Nem igaz! Ne igazolnak, te hagyj ezt csinálni! Ezért figyelni. Az mekkora helyzet volt. Akikkel mindig. Rohadék. Micsoda. Az katufal. Nem megy be. Mondtam én. Mit kell nekem? Látom bele, hogy nem megy be.